Na sziasztok! Elhoztam nektek ezt a Spookis, amiből már van nekem shortsom is, ilyen, ami van a Robloxon is játék, ez a rendőrös, mert hogyha azt látjátok, hogy félpályán tartok, az azért van, mert már elkezdtem. Srácok, csak kiugrattam a reklámot, mert mint kivágtam, mert nem akarom, hogy nektek rosszabb legyen. Akkor tudjátok, van ez a rész ott a csöves, ott tartok. Ez azért nehezebb, mint a rendőrös. Majd ha akarjátok, hogy az igazi Robloxosat is megcsináljam, írjátok meg kommentbe, és nyomjatok egy lájkot, vagy az is jó, ha csak feliratkoztok. Na akkor nézzük, csak én itt lassabban megyek, mert ennek más az ugrása, meg ilyenek. Jaj, és nehezebb. Hoppá. Hopp. Várjál, nem itt kell bemenni, mert beugrunk. Jaj, tudom. Basszus. Na itt vagyok. Na adok rá hangot. Hol vagyok? Várjál, igen, itt. Itt mit kell, várjál? Ó, itt tényleg itt föl kell mászni. És itt végig kell menni, mert kijátszottam a másikat is, csak ott el kellett zárni ezeket a csapokat, csak itt nem. Mindegy, én itt felugrok. Hopp! Ui! Reklám. Itt vagyok, srácok. Na, itt merre? Ja, tudom. Hopp. Látjátok, hogy itt más az ugrás, meg ilyenek? Meg kicsit a pálya is, mert láttátok, hogy nem pont ugyanolyan. Úristen, nem vettem észre, hogy itt ugranik. Oh, kiértem. Nem láttam. Na. Bocsánat, srácok, csak nehéz a létrára fölmenni. Robloxba könnyebb. Reklám. Azért nem ajánlom nektek ezt a játékot, mert túl sok benne a reklám. Minden stage-nél reklám van. Úristen, ezt elcsesztem. Bocsánat, a kisgyerekeknek nem szélek csúnyán. Hopp. Ui, mi van? Na itt mi? Jaj, ez meg mi a lótúró? Jó. Jó, nem beszélünk most semmit. Jaj, nem megint. Na itt vagyunk akkor, de hogy mi ez, még mindig nem tudom. Jaj, ez a horror változata. De miért futok ilyen lassan? Na mondd már el. Itt a bazukám. A bazuka. Na, add már oda. Bazuka. De miért nem adod oda? Jaj, hogy itt van. Csak el van lehet zélni. Ó, ennyi. Hova tűnt a bazukám? Na, ez kicsit nem mehetne gyorsabban. Jaj, itt gurulni kell, ezt tudom. Na, gyerünk.
Úristen, hát itt tüskék vannak, hát senki nem szólt nekem. Erről itten senki nem szólt, akkor most hogy kerüljem ki? Ó, de mindig beleütközök, akkor hogy? Mondd meg nekem szépen. Hogy épp hogy úgy fogok menni, hogy mindkettőn, úristen, bebugoltam. Ez meg mi? Ez mi? Bebugoltam. Ez mi? Ez meg mi, hogy bebugoltam? Na most, látjátok? Na, csak nincsenek tüskék az eredetiben. Na megy, csak igen, megint beizélt. Na, ez egy Minecraft ház. Na ne, nézzétek. Ez egy Minecraft ajtó. De miért van itt egy cápa? Most mit csináljak ezzel? A cápán nem lehet átmenni. Úristen. Aha, van egy ilyen ajtó. Egy ilyen, amiben semmi nincs. Meg még egy. Szerintem a legelsőn kell bemenni. Ha engem kérdeztek. Hopp. Olyan ezeket átugrani. Igen, az van. Ne reklám. Itt vagyunk. Oh, ezt tudom melyik. Ez a lézeres. Ó, de mi ez? Hát már elmentem mellette, hülye. Bocsánat. Na csak átjutottam valahogy, de tök véletlen. Nem csináltam sem. Ja, igen, véletlen megnyomtam egy skip stage. Ja, most nincs reklám. Ezt megcsinálom, és vége a videónak, mert látjátok, már nem tűrök ezzel. Sok reklám van, látjátok? Na már megy, csak látjátok, hogy már szétidegelem magam a reklámoktól. De mi ez? Hát hozzá nem ér. De mi már megint? Na, utolsó próbálkozás. Most nem sikerül. De mi? Jó, egy legeslegutolsó. És többet nem. Vagy mit szólnátok hozzá, ez most nem ért, hogyha ezt megvennénk reklámért. Where is my puppy? Ha látjátok, ma ennyi lett volna, de azért megmutatom, hogy mi van itt. Na. Ó. Sziasztok!